megyerendszer kialakulása első királyunk Szent István nevéhez fűződik, aki a mai főváros körüli terület igazgatásával Visegrádot bízta meg 1009-ben kelt adománylevelében. Az egykor hatalmas Visegrád megye szűkített részéből jött létre Pest megye. Az Árpád-kori királyság területén virágzó megye többé-kevésbé töretlenül megőrizte önállóságát. Frekventált, a Duna mindkét partjára kiterjedő fekvése, a királyi udvarok magába ölelése a politikai, társadalmi élet központjává tette. A tatárjárás pusztítása, majd a 150 éves török uralom megtépázta a területet. A Rákóczi szabadságharcot lezáró szatmári béke után megkezdődött az 1711-re szinte elnéptelenedett megye dinamikus visszatelepítése és újjáépítése. A megye vezető szerepét igazolja, hogy Pesten túl a Rákos mezején tartották az országgyűlések nagy részét. Az 1848-49-es szabadságharcban is jelentős részt vállalt Pest megye. Kossuth első toborzó beszéde Cegléden hangzott el. A magyarországi vasútépítés Pest megyében 1838-ban a Váci vonallal kezdődött. A megyeháza dísztermében döntöttek a Nemzeti Színház és a Lánchíd építéséről, Pest megyében alapította Károlyi Sándor gróf az 1800-as évek második felében az első pesti takarékszövetkezetet és indította a Hangya Szövetkezet mozgalmat. A 187 települést magába foglaló központi megye az ország dinamizmusának, megújulásának bölcsője. Pest megye 6394 négyzetkilométer területével az ország harmadik legnagyobb megyéje. Lakosság tekintetében viszont az elsők vagyunk, hiszen 1.220.000 ember lakik ma Pest megyében. A lakosság növekedése dinamikusan emelkedett az 1990-es évektől, az utóbbi 3 évben megtorpant, stagnál, de így is megfelelő munkaerőt biztosít a megye vállalkozói számára. Pest megye legnagyobb városaért, a maga 65 000 lakosával. Ezek az emberek, akik itt költöznek, vagy ide költöznek más megyékből, azok egyre inkább igényesek, egyre inkább oly módon szeretnének élni, hogy kényelmesen, kertvárosi környezetben, de az összes urbánus előnyt megszerezve és kihasználva. Na és ez a feladata többek között Érd megyei jogú városnak is, hogy ezeket az igényeket kiszolgálja, ezeknek az igényeket eleget tudjon tenni. A befektetések esetében Magyarországon is, mint mindenütt másútt is van egy ellentmondás. A kormányzat arra törekszik, hogy olyan térségekbe vigye a befektetést, ahol kevés van, ami elmaradott, miközben a vállalkozások alapvetően abban érdekeltek, hogy olyan térségbe fektessenek be, ahol nagyobb a vásárlóerő, ahol a szolgáltatást jobban el lehet adni, ahol jobb az infrastruktúra, ahol a döntéshozók közelebb vannak, tehát a központi régiókba. És ez az ellentmondás, ez bizonyos értelemben Pest megyére is igaz. Ugyanakkor azt gondolom, hogy ez Pest megyének jó, mert pontosan a központi régió okán itt befektetni és itt vállalkozni az könnyebb, és minden bizonnyal nagyobb haszonnal kecsegtet, mint elmenni egy valamilyen elmaradott régióba. Pest megye a beruházások tekintetében a megyék közötti összehasonlításban mindig dobogós helyen volt, vagy a második, vagy a harmadik helyet foglaltuk el Budapest után. 2012-ben a harmadik helyen szerepelt Pest megye, de 2013-ban ismét visszavette a második helyezést. Pest megye korábban domináns mezőgazdasági jellege mára ipari-agrár jellegűre változott. Pest megye és a vele szimbiózisban élő Budapest alkotja a közép-magyarországi régiót, amely az országban működő gazdasági szervezetek 41,6%-át, a társas vállalkozások 55,9%-át mondhatja magáénak. A regionális fejlesztés bázisát jelenti a megyében az 1990 óta létrejövő, optimális működési feltételeket biztosító 32 ipari park. 2014-ben a regisztrált vállalkozások száma Pest megyében közel 141 000, 46.300 egyéni vállalkozó, 94.650 társas vállalkozás. 97% a foglalkoztatás zömét biztosító, 10 főnél kevesebb dolgozóval működő mikrovállalkozás. A külföldi ipari és kereskedelmi cégek gyorsan felismerték beruházásaikhoz Pest megye kiváló adottságait, a területi infrastruktúra alkalmasságát, valamint az emberi erőforrások országos átlagot meghaladó szakmai színvonalát. Pest megyében olyan világcégek is megvetették lábukat, mint a Sony, a Coca-Cola és az amerikai Lear Corporation vagy a General Electric.
A beruházások és az export többségét biztosító külföldi tulajdonú vállalatok részarányokat meghaladó mértékben járulnak hozzá Magyarország GDP termeléséhez. A Közép-Magyarország régió éllovasként az ország bruttó hazai termékének közel felét, 46%-át állítja elő. A multinacionális kereskedő cégek letelepedéséhez a fővárost körülölelő agglomeráció kínálta a legkedvezőbb feltételeket. Az M1-es autópályán haladva egymás mellett sorakoznak a legismertebb kereskedők áruházai, mint a Metro Holding, Auchan, Tesco, Baumax, Obi, Kika, MediaMarkt, amelyek a lakosság ellátásában főszerepet játszanak. A multik megjelenése a munkahelyteremtés mellett ösztönzőleg hatott a magyar kereskedőkre is, akik felismerve a piac kihívását, jelentős összefogással nagy vállalkozásokat is alapítottak, ezek közé tartozik a Coop RT. A Coop lett a kiskereskedelmi forgalom első szereplője. Azt gondolom, hogy ez nagyon nagy dolog abban a multiversenyben, ami hazánkban is folyik. Jó dolog, hogy a Coopok azok ott vannak mindenhol, hiszen az ország területén közel 5000 bolttal jelenik meg a hálózat. Az áruösszetételünknek 85%-a magyar termék, ezért Superbrands díjat is kapott a Coop rendszer. Semmi sem különböztet meg bennünket a multiktól, csupán annyi, hogy az alapterületünk egy kicsit kisebb, és közelebb vagyunk a vásárlókhoz. Természetesen jót jó áron árusítunk mi is a boltjainkban. A 2010-es gazdaságpolitikai fordulat eredményeképpen a foglalkoztatás bővül és a munkanélküliség csökken. Ma el lehet mondani, hogy Pest megyében 513 000 ember dolgozik, ezzel Budapest után a második helyen szerepelünk, és azon megyék között tartanak minket nyilván, ahol a munkanélküliség az elmúlt 3 esztendőben folyamatosan csökkent. Európa és Nyugat-Európa, illetve Magyarország a fő piacunk. Főként az acélipar, nehézipar területére gyártunk, acélipari termékeket gyártunk, gépeket. Ugye a sportszereket a 90-es években nagyon nagy mennyiségben gyártottunk. A másik az a vasútipar, ami nagyon jelentős. Számos hasonló vállalat működik Budapest környékén, mint a mi cégünk is, ezért nagyon nagy az árverseny, de én azt hiszem, hogy a megfelelő felkészültséggel piacon lehet maradni. Országosan itt a legjobb szelektív hulladékgyűjtés ebben a térségben működik. A lakosságtól begyűjtött hulladékok köre. Hogyha 100%-ban vetítjük, akkor 40% marad itt a lerakótelepen, a többi pedig hasznosításra kerül. 2012-ben már európai források is rendelkezésre álltak, és szintén a szelektív gyűjtésre, gépek és eszközök beszerzésére került sor. A ház körül levő zöld hulladékokat külön begyűjtve komposztáljuk ezt az anyagot. Az Európai Bizottság által létrehozott ökocímke védjeggyel is rendelkezik ez a termék. A családi háznak a pincéjébe ott kezdődött a történet. Aztán elértünk egy bizonyos szintet, amikor már nem tudtunk ott a város közepén tovább terjeszkedni, és akkor léptünk ki neki a Vörösvár szélére. 45 fővel 2700 négyzetméteres üzembe dolgozunk. Fő exportpiacunk Ausztria, Svájc és Németország, és bizonyos speciális termékeinket még Dániába is szállítjuk. Előre mutató dizájnokat kell megjelentetni, hogy egy kicsit kitűnjünk. Nekünk a bölcsőbe hullott agyalúforgács, mi életünk része lett ez a szakma, meg ez a vállalkozás. 2008-ban az édesapám átadta nekünk gyakorlatilag a cég irányítását. Mai napig a 4 testvér viszi a vállalkozás ügyeit, meg a stratégiáját. Pest megye nem csupán Magyarország, hanem Európa egyik legdinamikusabban fejlődő térsége. Fejlettsége és termelési adatai alapján az európai régió középmezőnyébe tartozik. A megyében meghatározó nagyvállalatok közül néhány kiemelkedő. A MOL RT Dunai kőolaj finomítója Szászhalombattán, a Metro áruház, a Gödöllői Teva gyógyszergyár, a DHL, az IBM Vácon, Beresegyházon a Sanofi Aventis Kinoin, valamint a General Electric két gyára. Budaörsön, Törökbálintól jelentős logisztikai ipari bevásárlóközpontok jöttek létre. A mobilfónia egyik meghatározó hazai szolgáltatója, a Telenor, sok innovációt ötvöző, alternatív energiaforrást használó 21. századi központja szintén Törökbálinton található. Az agglomerációban működik az AstraZeneca kutatási bázisa, valamint a GlaxoSmithKline Beecham gyógyszeripari vállalat. A megye jellegzetes ipari központja Vác és környéke, ahol a Zollner Electronic Kft., valamint a Duna-Dráva Cement Kft. És a Duna-Dráva Mészmű Kft. Is működik. A Budapesttől délre fekvő falvak zöldség és gyümölcs ellátásban játszanak meghatározó szerepet. Ipari jellegű Cegléd és Nagykörös vidéke is, itt található az élelmiszeripari cégek közül a többgenerációs családi vállalkozás, a Donát Húsipari Kft.
Nagyapám még 1887-ben kezdték a szakmát, azóta vannak Nagykörösön, én a 4. generációs hentesmester vagyok. Olyan szerencsénk volt, hogy apám megkapta a 60-as években a nagykörös kényszervágási jogot. És hogy megvolt a vágóhidunk, és ez miatt ugye olyan szakmai tudást kaptam én is, apám még van a nagykörösi májpástom, amely egy pár évvel ezelőtt megkapta a magyar kézműveseneket. Ez is nagyapám még találták ki. Minden szakemberem, aki hentesként idejött hozzám, megvan a mesterlevele. A kis- és kézműipari vállalkozások közel 200 szakmát képviselnek. A kézművesség mindig jelentős szerepet töltött be Pest megye és a kamara életében is. A kézműves remek versenyeken a Pest megyei kézművesek mindig kiváló eredményekkel szolgáltak, és ezzel dicsőséget szereztek önmaguknak is, és a megyének is. A leghosszabb távú kapcsolatunk a Ludwigsburgi kamarával áll fenn, ahol 15. éve jelenünk meg, és 15. éve vagyunk a kézműves vásár egyik színfoltja. Kézműveseink részt vesznek a határon túli kiállításokon és vásárokon, és sok sikert aratnak. A Pest megyei Kereskedelmi és Iparkamara szervezésében müncheni kézműves kiállításon vehettünk részt, ahol nagyon sok gyümölcsölő kapcsolat született, és megrendelésünk is érkezett ebből. Szilofonokat készítek, ütőgardonokat és palockbőrdudát. Van, amit faragással díszítek, főként citera, annak többféle változata, hasas, vájú citera. Nyáron kaptam meg a kézműves remekdíjat. Az a felfogásom, hogy magyar csipkét kell készíteni. Ezt a magyar csipkét olyan tárgyakon szeretném bemutatni, amelyek ma is használhatóak. Ha veszünk egy 5 cm széles csipke szalagot, ebből egy óra alatt 2 centit, ha el lehet készíteni. Szeretek szépeket alkotni, hogy szebb legyen a világ a munkám által. Édesapám ugye angol szabó volt, tehát öltönyöket készített, meg kosztümeket, és hát amikor én ugye tanulóként végeztem, akkor jött lehetőség, hogy a zsinóros ruhákkal foglalkozok, és az már azért nagy kihívás volt. Hát tulajdonképpen, mivel ilyen ünnepélyes alkalmakra készítetnek velünk öltözeteket, valahol mindig mi is ott vagyunk azokon a napokon. A kézművesek között megtalálhatók az évezredes hagyománnyal rendelkező kihalófélben lévő ritka szakmák is, amelyeknek szerencsére ismét vannak mesterei. Én abban hiszek, hogy a maga technika vagy az anyag az legyen hagyományos, vagy lehet hagyományos. Nyilván nem csak azt használom, hanem használok modern anyagokat is, de teljesen új dolgokat kell kitalálni, mert azokat a tárgyakat, amit 200 évvel ezelőtt használtak, azokat változatlan formában ma nem hordjuk. A kézműves vállalkozások kulcs szerepet töltenek be a szakmunkásképzésben és a mesterképzésben is. A mesterlevél megszerzése rangot és elismertséget jelent a vállalkozók és a szolgáltatásaikat igénybevevők körében. A Pest megyei Kereskedelmi és Iparkamara szakképzési, oktatási tevékenysége keretében 1997 óta 2152 fő tett sikeres mestervizsgát. A Magyar Kereskedelmi Iparkamara hosszú időn keresztül szorgalmazta a kormány felé, hogy az uniós források nagyobb hányada kerüljön közvetlenül gazdaságfejlesztésre. Elmondhatjuk, hogy a 2014-2020 közötti időszakban ez a célkitűzésünk meg fog valósulni. Ma már döntés született arról, hogy az uniós források 60%-a közvetlenül a gazdaság élénkítését fogja szolgálni. Vannak gazdaságfejlesztési övezeteink, és ezek a gazdaságfejlesztési övezetek lehetővé teszik a későbbiekben, hogy a beruházók, a munkahelyteremtők segítségével valóban az érdi emberek érden dolgozzanak és érden keressék meg az élethez szükséges mindenfajta jót. Továbbra is meggyőződésünk, hogy az a kitörési pont, ha itt minél több munkahely lesz. A 2010-es gazdaságpolitikai fordulat az az ország rövidtávú gazdasági növekedését rendbe tette. Egyensúlyba hozta a költségvetést, megállította az eladósodást, kihozta az országot a devizacsapdából, megindult a növekedés, van egy fogyasztásbővülés, nő a foglalkoztatás, egykulcsos adórendszer lett, ami a teljesítményre ösztönöz, helyére kerültek a szociális juttatások, tehát alapvetően egy fenntartható pályára került a magyar gazdaság. Ilyen értelemben a holnap rendben van. De az az állításunk, hogy a holnap utánhoz arra van szükség,
hogy Magyarországon átalakítsuk a kutatásfejlesztés és innováció rendszerét, átalakítsuk az oktatási rendszerünket, hogy a tudás még nagyobb arányban legyen jelen a termelő szférában, illetve a termelésben, és nagyon fontos, hogy az uniós forrásokat is ehhez rendeljük hozzá. Tehát itt a gazdaság, az oktatás, kutatásfejlesztés, innováció és az uniós források összehangolása kell ahhoz, hogy hosszú távú legyen a siker. Szerintünk a következő években erre kell koncentrálnunk. Pest megye, mint az ország szíve, az ország gazdasági vérkeringésének a legfontosabb ütőere az M0-ás. Az országon átmenő forgalomnak a döntő része is érint bennünket. A Budapestet elkerülő autópályagyűrű, az M0-ás, Pest megye területén halad át, és ezzel nagy lökést ad a megye gazdasági fejlődésének. Az Európai Unióban az áruszállításnak a trendje a közúti áruszállítás vonatkozásában 2030-ig egy jelentősen növekedő pályát mutat. Ezzel tulajdonképpen alá tudjuk támasztani, hogy ebben a térségben még komoly logisztikai fejlesztések és a tranzitforgalom növekedése várható. A település gazdaságföldrajzi szempontból igen kedvező helyen fekszik. Egyrészt itt vagyunk a főváros, mondjuk így, hogy délkeleti kapujában, itt van az M0-ás, itt van a nemzetközi repülőtér. Gyakorlatilag egy olyan terület, amely fejlesztésre ítéltetett, hiszen az összes nagy beruházó, logisztika, aki a reptéren keresztül szállít, fuvaroz, vagy a reptérre szállít be bármit, az itt a közelben fog magának telephelyet választani, vagy itt építkezik. Az Európai Unióban prognózis készült 2030-ig a személyközlekedési munkamegosztás alakulásáról. A legnagyobb növekedéssel, a legdinamikusabb fejlődéssel a légi közlekedés vonatkozásában számolnak. Mindez megalapozza azt, hogy Ferihegy térségében érdemes befektetni, érdemes gazdasági tevékenységet folytatni, hiszen a ferihegyi reptér nem csak Magyarország, hanem Közép-Európa kiemelkedő jelentőségű repterévé válhat. Én azt gondolom, hogy gazdasági szempontból kell mindig értékelni ennek a 187 településnek a jövőjét, és ebből a szempontból, mivel közlekedési utak csomópontjában vagyunk, eleve sikerre vagyunk ítélve, hiszen ennek a 187 településnek az életét meghatározza, hogy itt van az M0-ás, itt van a repülőtér, itt van egy olyan közút, amit egyre kevesebbet használunk, de jó lenne, ha használnánk, a Duna, és nagyon sok olyan közlekedési csomópont van még emellett, amelyiknek a fontossága akár egy európai és egy transnacionális és transkontinentális csomópont is lehet, hiszen Ázsia kapuja tudna lenni Pest megye és környezete. Én azt gondolom, hogy ez mindenképpen abba az irányba hat, hogy ennek a fejlődésnek mi a nyertesei kell, hogy legyünk. Pest megye Európa szívében méltán viselheti a kis Európa jelzőt. A hegyvidékektől az alföldi síkságig rendkívül változatos táji adottságokkal rendelkezik. A kulturális metszésvonalak találkozásánál a nagy történelmi múlt mellett a legfejlettebb technológiákat fejlesztő és alkalmazó vezető gazdasággal Pest megye igen gazdag turisztikai látványosságokban, illetve építészeti és kulturális emlékekben. Itt található Gödöllő, ahol különleges vonzerőt képvisel a Habsburgok egykori nyaralóhelye, a Grassalkovich kastély. A sok nemzetiségű Ráckeve már a rézkor óta lakott település. Legfőbb nevezetessége a Duna mellett elterülő gyönyörű barokk savoyai kastély. Ócsa és a német telepeseket a 12. században befogadó Nagybörzsöny erődítményszerű románkori templomai a legrégebbiek közé tartoznak. Pusztavacson az ország földrajzi középpontján áll az 1440 körül épült katolikus templom toronymaradványa. A régi lovas nemzet hagyományait folytatja a Budapesttől délre fekvő Tápió-Szentmárton, ahol a Kincsenpark lovas turisztikai központja áll a sportot és felüdülést kedvelők rendelkezésére. Az Attila-domb jótékony erejű mágneses sugárzásával már-már zarándok helyé tette a vidéket. A Dunakanyar kapujában terül el a sajátos mediterrán hangulatú, sok nemzetiségű Szentendre barokk stílusú polgárházaival, macskaköves utcácskáival. A Dunakanyar másik gyöngyszeme az 1000 éves kisváros, Vác.
A barokktér, valamint a székesegyház impozáns épülete méltó koronája a nevezetességeknek. A világörökségbe jelölt Dunakanyar égköve a visegrádi fellegvár, amelybe a nemzetközi palotajátékok ezreket vonzanak évente. Magyarország és a megye igen gazdag melegvízű forrásokban is. Számos gyógyfürdő kiváló rekreációs lehetőségeit, szolgáltatásait vehetik igénybe a látogatók. Például az Érd ófaluban működő Thermal Hotel Ligetben, a felújított Ceglédi gyógyfürdőben. A modern kor gladiátorait felvonultató látványosság a Mogyoródi Hungaroring Forma 1 versenye, amely a száguldás szerelmeseinek kínál izgalmas szórakozást. Pest megye nem csak a gazdaság dinamizmusában vezető régió, hanem a természeti adottságokkal, kulturális történelmi nevezetességekkel, látványosságaival, gasztronómiai kínálatával és vendégszeretetével a turizmusban is kiemelkedő. Nagyon sok turista kifejezetten azért jön érte, hogy a Magyar Földrajzi Múzeumot megtekintse. Ma Magyarországon hasonló jellegű múzeum nincsen, sőt egész Közép-Európában olyan kiállítás, ami utazókkal, földrajzi felfedezőkkel foglalkozna, nem létezik. Kulturális, természeti, gazdasági értékekben gazdag Pest megye Európa közepén. Az 1994-ben alapított gazdasági önkormányzat, a Pest megyei Kereskedelmi és Iparkamara átfogóan végzi a megye gazdaságszervező tevékenységét. A Pest megyei Kereskedelmi és Iparkamara az ország egyik legnagyobb területi kamarája, ráadásul speciális földrajzi elhelyezkedésben, hiszen a fővárost körbevevő megyéről van szó, és ilyen értelemben a főváros is benne van bizonyos értelemben, a területi átfedés az itt is megjelenik. Egy jól működő kamaráról beszélhetünk, akinek komoly nemzetközi kapcsolatai vannak, nagyon sok szolgáltatása és jelentős taglétszáma. A kamarai szolgáltatások körét a gazdasági kamarákról szóló törvény és az alapszabály határozza meg. A regisztrált vállalkozóknak a számára alapvetően 3 szolgáltatás jár. Ezek a tanácsadás, adózási, pénzügyi, gazdasági és hitelhez jutási kérdésekbe. A második az üzleti partnerkeresés, a harmadik pedig a pályázatfigyelés. Ezek térítésmentes szolgáltatások. A kamarai tagok számára a térítésmentes 3 alapszolgáltatáson kívül további térítésmentes szolgáltatások járnak. Ilyenek például jogi tanácsadás, ilyenek a fórumokon, rendezvényeken való részvétel, a kamarai hírlevélnek akár elektronikus, akár íratformában történő megkapása, de ide sorolhatjuk a tag és a kedvezménykártyának a készhezvételét is. Mi is indulunk pályázatokon a Pest megyei kamaránál, ami volt. Legutóbb ez a Korrekt Partner védjegy elnyerésére nyújtottunk be pályázatot, amit sikeresen el is nyertünk. A kamarai tag vagyunk mi is, és hogyha esetleg panaszra kerülne sor, akkor az ő érdekképviseletükön keresztül próbáljuk ezt orvosolni. Így erre még ezzel nem volt példa, bízom benne, hogy nem is nagyon lesz. A kedvezményes szolgáltatások között találhatjuk az okmányhitelesítést, a mestervizsga tanfolyamokat, a munkavédelmi és a tűzvédelmi oktatásokon való részvételt, de mondhatom ezek között a külföldi üzleti partnerkereső programokon való részvételt is. Az Európai Uniós forrásfelhasználáshoz kapcsolódóan örömmel kell beszámolnom arról, hogy a Pest megyei Kereskedelmi és Iparkamara is a pályázati nyertesek között található. Egy olyan célt tudunk megvalósítani, ami kapcsolódik a kamarai alapfeladathoz, a határon túli kereskedelemfejlesztéshez és a határon túli magyarsággal való közvetlen kapcsolattartáshoz. A Szlovák-Magyar Tájékoztatási és Üzleti Központ, amelyet Török Bálinton üzemeltetünk, megfelelően fogja szolgálni ennek a célnak a megvalósulását. Egyre jobban kezdi megérteni Magyarország kormányzata, hogy sikeres gazdaságot csak sikeres kamarával együtt lehet építeni, és hogy a gazdasági önkormányzatnak a szavát, a véleményét az fontos meghallgatni akkor, amikor gazdaságpolitika kialakítása zajlik. Ilyen szempontból kifejezetten jó éveket tudhatunk magunk mögött, és azt látom, hogy a kamara szerepe egyre jobban erősödik, egyre jobban megértik a vállalkozások, hogy ez mit jelent, miért van rá szükség, és a kamara is egyre jobban kezdi betölteni azt a szerepét, feladatát, ami egyébként évszázadok óta a feladata volt. Hát legendásan jó ez a kapcsolat, hiszen a Pest megyei Kereskedelmi és Iparkamara és a megyei önkormányzat egy nagyon régi stratégiai megállapodásban van egymással, nem dolgozunk egymás nélkül, és nem dolgozunk
harcolkozunk egymás ellen, hanem szinergiában vagyunk. Amennyiben a kötelező kamarai tagság elfogadásra kerül, abban az esetben a kamarának még inkább komoly aktív tevékenységet kell fordítani a tagjai felé, hiszen nem csak az önkéntes tagok felé kell valamilyen szintű szolgáltatást nyújtani, hanem a teljes kamarai tagság. E között azért jelentős eltérés van. Arra törekszünk, hogy bizonyos jellegű közjogi feladatok is átadásra kerüljenek a kamarához, amelynek az anyagi forrásait is a kormányzat tudná a jövőben biztosítani. Ez egyelőre a jövő zenéje. A Pest megyei kereskedelmi és iparkamara fölépítésének két alapvető szervezési, rendezési elve van, az egyik a szakmai elv, a másik a területi elv. A területi elv alapján területi térségi kamarai klubokat hoztunk létre, 11 térségi kamarai klub működik 1999 óta. Itt általában 2, maximum 3 olyan programmal állunk az érdeklődők rendelkezésére, amelyek a vállalkozóknak a működését, tevékenységét elősegíthetik. Ezek lehetnek pénzügyi típusú rendezvények, hitellel, pályázati lehetőségekkel kapcsolatosak, de akár üzleti partnerkereső programok is. A Pest megyei kereskedelmi és iparkamarával már évek óta kapcsolatban vagyunk a szakemberképzés területén. Ugye Magyarországon a szakember utánpótlás egy nagyon sarkalatos pont, és éppen ezért vállaltuk mi be az, hogy minden évben 2-3 tanulót alkalmazunk és segítjük a fejlődésüket. A Coop-nak is nagyon szoros kapcsolata van a Pest megyei kereskedelmi és iparkamarával. Pár évvel ezelőtt kerestük azt a módszert, hogy hogyan lehetne a vállalkozókat tömöríteni, és akkor merült fel, hogy egy térségi kamarai klubot hozzunk létre, hogy eljussanak olyan információk vállalkozásokhoz, ami a mindennapi élethez nagyon szükséges. Olyan szakembereket is hozunk, akik tudnak pályázatot írni. Most már határokon túli kapcsolatok is kialakultak. A Magyar Országgyűlés 2011-ben egy nagy jelentőségi törvényt fogadott el akkor, amikor újból előírta a kötelező regisztráció intézményét, ezáltal a gazdaság számára és a kamara számára megteremtette annak a lehetőségét, hogy teljes rálátásunk van a magyar gazdaságra, így a prognózisok készítésében és a kereskedelem fejlesztésében ezeket az adatokat nagy biztonsággal fel tudjuk használni. Remélem, hogy filmünkkel sikerült betekintést adnunk Pest megye és azon belül a Pest megyei kereskedelmi és iparkamara életébe. Bízom abban, hogy filmünk hatására akár turistaként, akár üzleti partnerként fogunk találkozni itt Pest megyében.